Eredmény, hirdetés következik. Nos, tisztelt hölgyek, urak, egy újabb BioBlitzen vagyunk túl. Ez alkalommal a hosszú csemői tőzeglápot néztük át. Ennek a BioBlitznek a célja a mostani állapotok felmérése, hiszen hogyha nem tudjuk, hogy milyen védett vagy nem védett jószágok vannak a területen, akkor nagyon nehéz hozzányúlni. Bálint, mit találtunk, hány szakértővel? Kb. Olyan 20 szakértőnk volt, és van egy vonatjegyem, ebből fogunk most puskázni. Állatokból egészen pontosan 243 fajt találtunk, ebben volt 48 védett és 3 fokozottan védett is. A fokozottan védettek a madarak közül kerültek ki, egy darázsai vát repült fölöttünk, illetve láttunk szalakótát és gyurgyalagot is. Ugye ezek a színes madarak is fokozottan védettek. Növényekből 156 fajt találtunk, itt is volt védett, 6 faj, méghozzá 3 orchidea például, 2 nőszőfűfaj és egy békakonty. Ennek több száz töves állományát találtuk meg, az elég jó szerintem. Király. És még 21 gombát is találtunk. Tehát összesen 420 valamennyi lesz, még néhány fajt azért meg kell határoznunk sajnos, nem értünk a végére. És neked melyik volt a kedvenc találatod? Hát talán egy nagyon közel átrepülő kavasfolymot választanék elsőnek, de mondjuk a vizes élőhelyekhez kötődő mocsáriteknős és vízisikló is nagyon tetszett. Az mi az? Nem valami döglött állat? Ott. Melyik? Az a fekete. Az egy vakonda. Vakond? Mit gondoltál a területről, milyen állapotban van? Hát elég sok inváziós növényfaj van, ugye zöld juhar, bálványfák, ilyesmik. Itt tervben is van, hogy ezeket kipucolják majd, és őshonos fászárokra cserélik a terület gazdái. Szerencsére jó kezekben van, és ilyen természetvédelmi céllal fogják majd ápolni a jövőben a sorsát. Illetve ami nagyon fontos lenne, hogy mivel ez egy tőzegláb, visszakerüljön bele a víz, ugye nagyon kiszáradt, úgyhogy ezen is dolgoznak a srácok, hogy vízvisszatartást csináljanak. Hány látogatónk volt? Tulajdonképpen ez az egyik lényege ennek a rendezvénynek, hogy a laikusoknak is bemutathassuk nem csak a fajokat, hanem a kutatókat, a kutatási módszereket is. Több mint 500 látogatónk volt. Ez fantasztikus. Kedves Pisti és Géza, reméljük, hogy ezek az adatok segítenek majd a munkátokban. Sok erőt, puszi pacsi!